Ezzel a repcsivel fogunk menni. Még el se indultunk, már is mindenféle kalandba volt részünk. Például szerencsénk, hogy erre a gépre váltottunk jegyet, mert a Wizz Air gépet törölték nemes egyszerűséggel. Meg szerencsénk, hogy időben jöttünk, mert lezárták a fél repülőteret valamiért a készenléti rendőrök. De minden jó, ha vége jó, most már itt vagyunk, és mindjárt be is szállunk. Megérkeztünk a Varsó-Modlin repülőtérre. Eléggé fúj a szél, úgyhogy ilyen, hát némi túlzással sarkvidéki idő van, de reméljük, hogy ahogy kiérjük a repülőtér szabad területéről, utána már kicsit jobb lesz a hőérzetünk. Kívülről így néz ki a szálláshelyünk. Kicsit olyan klasszicista, historizáló épület. Szép. Itt messze egy templom, legalább 3-4 templom van Zakrócimban, hogyha jól számoltam. És mellettünk mezőgazdasági területek sorjáznak. Erre felé pedig lesz egy virágos kert, egy gyönyörű őspark tartozik ehhez a kúriához, farmhoz, mert farmszállásnak is nevezik. Ennek a kisvárosnak is egészen kinn a szélén van. Itt egy szép virágos kert arra felé, meg erdőségek, azt is próbálom megmutatni. Gyerekeknek kisebb játszótér van erre. Ott áll egy traktor is, csak nem tudom mennyire látszik a gyönyörű szép orgonabokortól. Majd megpróbálok ránagyítani. Hát itt árválkodik egy csúszda, mert most nagyon-nagyon előszezon van még. Úgyhogy nem jöttek a gyerekes családok, még tart a suli. A panzió neve magyarul, egyébként lefordítattam a Google Lens-szel, az, hogy hársak alatt, és valóban van legalább 5-6 hatalmas nagy hársfa itt. Még az illatukat nem nagyon érzem, azért közel megyek, mert itt úgy tűnik, hogy minden később virágzik, tehát nálunk mostában április körül már elvirágzanak az orgonák, itt még csak most vannak erejük teljében, nagyon erős illatot árasztanak. Erre felé kezdődik az erdő, ott meg nem van valahol a Visztula, csak azt nem látjuk, tehát gyakorlatilag azt se lehet tudni, hogy hol van pontosan a telekhatár. Igazán vadregényes a tájára, nem lehet panasz. Itt meg nyáron gondolom bulizni szoktak, mert égősortól kezdve kemencén át, szalonnasütőhelyig minden van, meg van ugye itt egy kis bulisátor, és meg tudom mutatni, ha minden igaz, a traktorunkat is. Ó, ott van, igen. És itt van egy kis szántóföld, hát dióhéjba ennyit. Nagyon jó sétálgatni ebben az ősparkban. Közben megkaptuk a szobát is. Hát nem átrium helyett, de nekünk tökéletesen megfelel. Itt éppen látható, ahogy felfűti ez a kis konvektor a hőmérsékletet 19-ről 22 fokra. De azért van radiátor is. Itt a szúnyoghálón keresztül látszik a hársfa, és az is a neve ennek a panziónak, hogy valami ilyesmi, hogy a hársfa alatt, meg egy hasonló, mert lefordítottuk a Google Lens-szel. Van egy helyes kis fürdőszoba, zuhanykabinnal. Kár, hogy kár nincsen, de hát azt ígértek, hogy saját fürdőszoba, úgyhogy azt be is tartják. Itt meg van ilyen előtér. Most lehet, hogy itt ez olyan közös lenne a többi lakóval, de hát
nincs itt más, én úgy látom, legalábbis nem érzékeltünk ideig mozgást. Mikro, meg hűtő, ingyé, kávé, ez a lényeg. Jó, itt ezt most veszem észre, itt valami, nem tudom mi ez, ami... Mérleg, igen, az lesz, hogy igen, súly, kiló. Aha, totális súly. Igen, hogyha valaki ilyen nagy bevásárlást csinál és akarja hazavinni. Itt meg egy ilyen kis múzeumka található. Sok-sok szerencsepatkó. Vásároltunk is. Hát úgy számoltuk ki, hogy mi körülbelül 5000 forint értékben vásároltunk, persze zlotyival, és Magyarországon ez körülbelül 7000-be került volna, tehát ilyen itt az árértékarány. Kedvencünk a Riki sajt, nem sokára meg is kóstoljuk. Most csak a kebabosnál ebédeltünk, arról is forgattam egy videót. Majd eljutunk nem sokára egy autentikus lengyel étterembe is. Most egyelőre ennyi, meg még a kertbe is, illetve hát kert, inkább úgy mondanám, hogy ezen a birtokon is vannak felderítetlen részek, majd onnan is forgatok egy videót nem sokára. Remélem a videófelvétel visszaadja ezt az érdekességet, így a lenyírt sövényekből képzett betűk kiadják Zakrócim városának a nevét, amelynek neve egyébként a lengyel, ólengyel Zakrót átkelő szóból ered, mivel a Visztulán volt itt átkelő, csak később a város följebb költözött, mivel hát nem jót jelent az álmos könyvek szerint ártéri területre építkezni, így egy 800 éve már itt található kicsit feljebb egy dimbes, dombos tájon. Itt állunk Zakrócim főterén, hát kisváros, kis főtér. Ez az épület olyasmi, mint hogyha városháza lenne, de máshol láttunk valami ilyesmit kiírva. Majd talán utána nézek egyszer ennek. Van egy aranyos kis szökőkút a közepén. Ezt megmutatom, éppen hurcolkodnak haza a virágpiacról az árusok. És ugye ez itt a úgymond ismertebb emlékmű. Ez a Zakrócimi Latarnia, nem tudom kimondani, mert nem akarok más mondani helyette, Latarnia emlékmű, ami az 1863-as orosz uralom ellen való felkelés emlékére létesült, majd a második világháborúban lerombolták ezt is, és 1965-ben visszaállították, és már úgy állították vissza, hogy a második világháború áldozatait is megemlítették az ismertetőben. Hát sajnos ezt tudni kell, hogy a második világháborúban a zakrócimi lakosság 78%-a, hát így van a Wikipédiában is, hogy elpusztult. Nem tudok jobb kifejezést rá, úgyhogy ez a város tényleg megszenvedte a múltat jövendőt. Ez pedig a Szent Kereszt templomnak a bejárati kapuja, majd ezt közelebbről is megnézzük. A címer tanúsága szerint 1422 óta város Zakrócim, egyébként magát a helységet már 1155-ben is említették, úgyhogy nem egy mai csirke őse. Miközben ebből a szögből is megnézhetjük a főteret, ott az már említett Latarnia emlékmű zászlóval, meg ezzel a lámpácskával, meg itt a szökőkút, és akkor itt ez a
szép kis kapu, egy anyuka gyerekkel, babakocsival. Egyébként nincs nagy forgalom, se autóforgalom, se emberek nem olyan sűrű járnak, nem baj. Egy Szűz Mária szobor, közben a háttérben valami robbanásszerű. Hát nem az ég dörög, mert gyönyörű verőfényes napsütés van az ígért eső ellenére. Pedig mindenki azt mondta, hogy kicsit olyan Lengyelország, mint London, hogy állandó szemerkélő, szitáló eső, és ezt is írta az időjárás jelentés, de valamiért megsajnált minket a Jóisten, lehet, hogy azért már most keresünk fel épp egy templomot, aminek nem tudjuk, hogy mi a neve, ugyanis egyik forrásomban Szent Kereszt templomként szerepel, másikban Szent József templomként, a harmadikban meg úgy, hogy valamikor Szent Kereszt templom volt, és most már Szent József templom. Hát valószínűleg ez az igazság, úgyhogy akkor mondom azt, amit a Szent József templomról olvastam. Amúgy ezen a helyen körülbelül 1000 éve templom állt, csak egy tűzvész következtében a 16. század elején elpusztult ez a templom, és hát mivel hogy fa templom volt, ezért úgy döntöttek, hogy kőtemplomot építenek, de mivel hogy az egész várost érintette a tűzvész, nagyon-nagyon kevés volt rá pénz, úgyhogy több évszázadig építették, és pont ezért lett különleges, hogy rengeteg stílusirányzat jegyeit magába foglalja, tehát gótikusként kezdett el épülni, aztán később barokk és reneszánsz jegyeket öltött magára. Megpróbálunk bejutni, ez lesz a következő lépés. Ha sikerül, jelentkezem, ha nem, akkor nem. És itt a csodás Visztula. Idáig elértünk, itt nagyon nagy a bozótos. Inkább visszafordulunk, mert itt van egy hirdető tábla, hogy keresnek egy embert, aki itt eltűnt. Nem túl jó kilátások, megyünk mi is kifelé. Mindjárt még gyorsan megmutatom ezt a tábláskát, hogy hiteles legyek, azért mégiscsak. Na, addig nézzük ezt a gyönyörű zöld erdőt. Itt van, eltűnt ez a bácsi, ha lehet ezt mondani. Szegény, reméljük megkerül. Ugyanis azon filózunk, miközben nézzük ezt a gyönyörű szép kis holtágat, hogy megnyugtattak bennünket, hogy itt medve csak elég ritkán fordul elő, nincsen stabil populáció, úgyhogy ne izguljunk. Ezt nem is tudom, én mutatom közben, talán azért már ez olyan gyanús. Farkas is szintén hasonlóképp ritkán fordul elő, bár az már picit gyakrabban, és egyébként inkább hiúz meg jávorszarvas jellemző a környékre. Itt van nem messze egy nemzeti park, talán a területén vagyunk. De azért a holtágért akkor is érdemes volt úgymond minimális kockázatot vállalni. Ez pedig itt a hátunk mögött az Zakró című rondó. Elolvastam a történetét, kicsit nem egyértelmű számomra, de valami olyasmi, hogy a környéken van egy erőd, amit reményeim szerint meg fogunk majd nézni, és ott tartottak fogva a nácik random embereket, és az Zakró című lakosság segített nekik élelmiszerrel és egyebekkel, és azt fülentették a német katonáknak, hogy ők hozzátartozók, holott nem is ismerték azokat az embereket, és így engedték nekik bejuttatni az élelmiszert és egyéb fontos túlélési holmikat, és a végén a német katonák már nevettek rajta, hogy itt mindenkinek a rokona, és akkor ez a kő azt jelképezi, hogy a Zakró cím lakossága egy nagy családot képez, szóval valami ilyesmi. Egy tűzoltó emlékművet láthatunk itt 1911-ből, ugyanis akkor hoztak létre egy Zakró címban egy tűzoltóságot,
és mivel a városban sok volt a faépítmény, viszont annál kevesebb a telefon, ezzel a haranggal jelezték, hogyha tűz van. Egyébként ez az emlékmű, a harang az eredeti, viszont a vasúti sín, amire fölillesztették ezt a emlékművet, miután azt befestették pirosra, az korábbi 1893-ból való. És hogyha a néni elment, akkor meg tudom mutatni, mögötte van egy nagyon szép, mondhatni, graffiti. Csak jönnek-mennek az emberek, próbálom őket kikerülni. Egy család kutyussal. Itt állunk a kapucinus rend helyi temploma, illetve kolostora előtt. Arról nevezetes ez a kolostor, hogy egy ideig, 1830-as években itt működött a lengyel parlament, mert az oroszok által megszállt Varsóból átköltözött, úgyhogy ez egy ikonikus helye Zakrócimnak. Úgyhogy egy országot járunk végig ezen a héten, és mégis 3 fővárosban vagyunk, mert ugye eredetileg Krakó volt a főváros, aztán Varsó, és egy parlamenti idényben Zakrócimmal azt tanultuk az iskolába, hogy ahol a parlament van, az a főváros. Megpróbálunk bejutni a templomba, és sikerül is. Itt már lehalkítom magam egy kicsit. Ezek az emléktáblák azért vannak, mert itt a nácik sok keresztény lelkészt is elhurcoltak ezen a vidéken, és az ő emlékükre vannak. Nem tudom, merre menjünk, induljunk el erre. Nagyon szép a templom, a film nem adja vissza ezt a misztikus félhomályt, ami itt van, mert valahogy a kép világosítja. Tegnap itt beszélgettem egy kapucinus szerzetessel, és ő adott egy ilyen füzetet, azt így lefordítottam, és próbáltam kideríteni, hogy mi ez a szószék, amiből egy kétségbeesett kéz a kereszten nyúlik ki, de nem találtam egyszerűen nyomát. Azt tudom, hogy az oltárképen a Szent Lőrinc található, aki ugye úgy ismerhetünk, hogy a augusztusi meteorit hullást Szent Lőrinc könnyeinek szoktuk nevezni, a népnyelv így nevezi, mert a Rómába kivégzése alatt a Róma megtéréséért imádkozott. Egyébként addig gyorsan elmondom, hogy a kapucinus rend az a ferencesek rendjéből vált ki, mert ugye hát szokás szerint az alapítók úgy vélték, hogy hát a ferencesek már egy kicsit így lezüllöttek, és nem tartják annyira az evangéliumi szegénységet, és ők ilyen kapucnis darockötéllel összefűzött köpenybe járnak, és a kapucniról nevezték el őket kapucinusoknak is, nem is, hanem kapucinusoknak, és véletlen olvasmányaim között rábukkantam arra az érdekes tényre is, hogy a cappuccino szó is innen ered, mert hogy hasonló színe van a nemes italnak, mint a szerzetesek köpenyének. Még egy utolsó pillantás erre a famennyezetre, és akkor búcsúzunk a templomtól, és megyünk Zakrócim másik ikonikus látnivalójához. Pepko, Szinsei, Rosszman. Remélem nem felejtettem otthon Rosszman kártyámat, úgyhogy igazán itthon érezhetjük magunkat. Mellette pedig a temető, kebabos is van, és majd mutatok valami érdekességet mindjárt, csak az messze van.
Ilyen nincs, és mégis van. Mennyasszonyi csokorautomata. Mindjárt fogom, és akkor hátra dobom. Jaj, csak az üvegen nem tudok átnyúlni. Felmegye meg, de nagy ötlet, nagy ötlet. Bár gondolom nem csak mennyasszonyi csokornak használható. Itt állunk az Akro című erődnél, némileg csalódva, mert az imént lefordítottam azt a feliratot, ami a portásfülkén van, és az azt jelenti magyarul, hogy csak idegenvezetett túrázókat fogadnak. Minket ehelyett egy zárt kapu fogadott, és nincs itt egy teremtett lélek se, hiába próbáltunk bekopogni, hogy besírjuk magunkat, nincs kinél. Hát itt tudjuk megmutatni, hogy néz ki az erőd, meg egy pár mondat róla, az a téglaépület az egy laktanya, ami később épült hozzá. Gondolom ez a mészkő-szerű valami, vagyis hát ilyen mészkőn, ahogy mondjam, ilyen régi vár-szerű valami, az lehet maga az erőd, ami az 1800-as évek végén épült, és hát mindenféle ilyen járatok, alagutak vannak, sajnos arról is nevezetes, hogy itt tartottak fogva 30 000 embert a második világháborúba embertelen körülmények között, tehát kicsit így kapcsolódik ezekhez a itt lengyel rémségekhez, mint a Auschwitz, meg Birkenau és társai. Bár azt nem tudom, hogy faji alapon tartották el fogva ezeket az embereket, de minden esetre embertelen körülmények között. Hát most már egy utólag nyilván érdekes a hely, és talán nem lett volna annyira szomorú, de hát szomorú, hogy lemaradtunk róla. Egyeztetni kellett volna időpontot, ezt én nem tudtam, viszont most már lassan indulunk hazafelé Varsóba, úgy látszik az lesz a hazánk ezek szerint. Úgyhogy erre már idő nem lesz, de legalább így láttuk, ez is valami. Minden bolt előtt lehet az akár élelmiszerbolt is, virágföldek és virágpalánták találhatóak, mivel itt Zakrócimben mi nem nagyon láttunk emeletes házat, mi azt, hogy nem nagyon egyáltalán nem hogy Varsóba bepótoljuk, mert alig várom. Ez csak vicc volt. Mi is vettünk magunknak pár darab virágmagot, 2031-ig jó, és ez a 6 csomag, ez kiszámoltuk 770 valány forintba került magyar pénzre lefordítva. Második reggel, egy picit másféle menü. Ezzel búcsúzunk Zakrócimtól, ahol igencsak jól éreztük magunkat, hangulatos kisvároska. Főleg akkor tudunk elbúcsúzni, hogyha megtaláljuk, hogy honnan indul a busz, mert kicsit ellentmondásosak az információk, de remélem, hogy valahogy eljutunk Varsóba.